A társadalombiztosítás intézményrendszerét az alaptörvényből törölték, nincs ma Magyarországon társadalombiztosítás, megszűnt. Ezt a közvélemény nem... Akkor díjat sem kéne fizetni? Nem, adót fizetünk, adó módjára szednek egészségügyi adót, nincs társadalombiztosítás. Ez a kifejezés az alkotmányból töröltetett. Megszűnt. Ez nem eléggé hangsúlyozta. Ez nem eléggé hangsúlyozta a közvélemény. Hogy hangzik ez? Tehát az alkotmányban, ami eddig volt az elmúlt 20 évben hatályban, abban benne volt az a nagyon fontos állítás, hogy az állam kötelessége az egészségügyi ellátás megszervezése és finanszírozása, és ez a társadalombiztosítás útján történik. Ez volt az alapelv, és ebből nagyon sok fontos alkotmánybírósági döntés is következett. Nevezetesen a lényeg mindig az volt, hogy ha én járulékot fizetek, akkor nekem ezért valami jár. Az ellátás jár. Ezt az alkotmányból törölték, nincsen benne, a társadalombiztosítás szó nincsen benne, a társadalombiztosítás helyett állami egészségügyi ellátás van, ami ugyanolyan, mint a tűzoltóság vagy a hadsereg. Adót fizetünk, és ebből az állam föntart valami tűzoltóság nevű szervezetet, meg föntart egy hadsereg nevű szervezetet, de konkrétan a befizetett járulékért semmi nem jár, és hogyha valaki elégedetlen, nem is tud elmenni most már az alkotmánybíróságra panaszra, hogy ő úgy gondolja, hogy a járulékért jár, nem jár semmi. Ez egy nagyon lényeges alkotmányos változás. Akik ezt megszavazták, ezt az alkotmányt ilyen formában, tudták, hogy mit szavaznak? Nem, az biztos, hogy nem. Nem, ezt 15 ember értette az országgyűlésben, a szövetségek büdös. Bevallom őszintén, én lehet, hogy olyan primitív vagyok, de én is most értettem meg. Tessék időnként elolvasni a jogszabályokat, az alaptörvény nem olyan hosszú. Erről egyébként azért a szakmai körökben sokat beszéltek, de nem eleget, így van, nagyon jó, hogy erről most beszéltünk. A 120 éves magyar társadalombiztosítás megszűnt. Nincs társadalombiztosítás. Ez egyébként a nyugdíjvonalon a lényegesebb, mert a nyugdíj vonatkozásában sincs. Adót fizetünk, és ezért majd valamennyi nyugdíjat fog fizetni az állam. Magyarán fizethetem most a járulékot, a nyugdíjjárulékot, igen, de nem garantálta. Nem, semmifajta alkotmányos garancia nincsen a magyar alkotmányban pillanatnyilag, az alaptörvényben arra, hogy ezért mi jár. Nincs. Sőt, most már ha nagyon belemegyünk a részletekbe, csak jelezném, hogy a hatályos nyugdíjtörvények szerint 2013. január 1-től egy új nyugdíjrendszernek kellene működnie, aminek a kidolgozásához a kormány még hozzá se kezdett. És van 6 és fél 8 hónap. Semmifajta. Annyi történt, hogy az a korábbi alkotmányos garancia, hogy a befizetett nyugdíj járulékért jár nyugdíj, ez ki lett véve az alkotmányból, nem jár semmi. És akik most nyugdíjasok? Azoknak a kormány holnap után minden további nélkül lecsökkentheti a nyugdíját 10-15-20-30%-kal, mondván, hogy a válságra való hivatkozása most nem fizet, ennyit tudunk fizetni. Semmifajta alkotmánysértést nem fognak elkövetni, mert ki lett véve az alkotmányból. Minden további nélkül ezt meg lehet tenni. És nem lehet hova menni panaszra. Na, akkor fogja megérteni a magyar nyugdíjas társadalom, 3,5-4 millió ember, hogy mi az, hogy válság, amikor egyszer csak ezzel szembesül.